Hogy jött a fociból a papság? Nagyon fiatalon lettél pap. Nem félsz attól, hogy 40 éves korodban ezt meg fogod bánni? Úgy érzed, hogy felkészítettek ez alatt a 6 év alatt? Milyen érzés, amikor átváltod a dossi a kezedben? Sziasztok, ez itt a You Space Podcast, és a mai vendégünk Róna Széki János atya. Janu atya, köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Idén októberben lesz 2 éve, hogy pappá szenteltek. Igazából azzal szeretném kezdeni, hogy jött a fociból a papság? Hát én is nagyon nagy szeretettel üdvözlök mindenkit. Köszönöm szépen a meghívást. Hát alapvetően az a kettő úgy kapcsolódik össze, hogy amikor én elkezdtem a focival foglalkozni, akkor senki se gondolta, hogy én valamikor pap leszek. Én magam talán legkevésbé. Egyáltalán nem terveztem tehát a papságot. Nem jártam mindig során gyerekkorban, nem volt ez ilyen, nem tudom, nem ez volt mindig az álmom, hogy én pap legyek, hanem alapvetően... A foci. Hát igen, én alapvetően, tehát nekem nagy, én a focit nagyon szerettem nézni is, meg meccsekre is jártunk testvéremmel, meg néha apukámmal, és én elkezdtem viszonylag fiatalon focizni kisebb csapatokba, utána a Rákospalotán, a Reacba, az volt így a vég, vagy tehát onnan hagytam abba, de hogy alapvetően az volt a cél, hogy egy legalább egy NB1-es szintet elérni. Minden nap edzés volt, hétvégén meccsek, tehát ez volt így nekem az általános iskolás évek kiszinte teljes időszakában, és hát igazából egy sérülés volt az, ami nekem a fociból egy másik irányba vitte az életemet, hiszen egy térsérülés miatt nekem meg is kellett műteni a bal térdemet egy keresztszalag szakadás miatt, és nem tudtam a versenysportot folytatni. És akkor a gimnáziumnak az elején jártam, amikor ugye dönteni kellett, hogy foci akadémiára megyek, vagy a Varmária iskolába maradok gimnáziumban, és így a sportakadémia helyett, ami talán tovább vitte volna ezt a foci és karriert, ahelyett ugye maradtam a Varmária iskolába, és igazából valahogy ezzel egyidejűleg már elkezdtek jönni így a gondolatok így a papsággal kapcsolatban, mert nyilván ilyenkor sok minden az emberben megfordul, hogy akkor mi lesz velem, vagy akkor miért kellett ennek történnie, és akkor valahogy a gimnázium elejétől kezdve már jöttek így a papságról a gondolatok, de hogy ez nem ilyen egyértelműen, vagy ilyen teljesen magától értedően, de csak felmerült. És akkor igazából én nekem a gimnázium az úgy telt, hogy folyamatosan ott volt bennem ez a kérdés. Tehát, hogy nem tudtam a fejemből kiverni. Tehát, hogy amikor ez elkezdett engem foglalkoztatni, azt hittem először, hogy ez egy hirtelen fellángolás, mint minden jó keresztény családba, felnőtt fiatalnak esetleg megfordul a fejébe, de egyszerűen nem múlt el. Tehát, hogy végig a gimnázium években volt, amikor nagyon erős volt, amikor kevésbé éreztem, de hogy folyamatosan ott volt bennem. És akkor igazából ez vitte engem, hogy folyamatosan ezen gondolkozzam, és elmentem papokhoz, Horváth Zoltán atyához, aki mai napig 10 éve a lelkivezetőm, amikor először megosztottam vele ezt a dolgot, és nagyon sokat kaptam tőle a lelkivezetésekben, gyónásokban, tehát hogy szép lassan így kezdtem felfedezni, hogy mi ez az egész, és úgy jutottam el az érettségig, hogy mivel ez bennem van, és nem tudom a fejemből kiverni, úgy érzem, hogy erre válaszolnom kell. És én így mentem a szemináriumba, egyáltalán nem volt bennem teljes bizonyosság, vagy egy ilyen teljes ilyen tudatos, nem tudom, 100%-os döntés, hanem egyszerűen csak éreztem, hogy van valami, amire válaszolni kell. És így kezdődött az egész. Nagyon fiatalon lettél, pap. Nem félsz attól, hogy 40 éves korodban ezt meg fogod bánni? Most ugye az a tendencia, hogy a fiatalok azért általában meggondolják magukat. Félbe hagyják az egyetemet, sűrűn váltanak a munkahelyet. Ugye neked erre nem olyan lehetőséged. Ettől nem félsz? Alapvetően biztos, hogy minden életállapotban, minden hivatásban, így a papságban is, az én életemben is el fog jönni a kiégésnek, vagy az ilyen belső válságnak az időszaka. Tehát ez alapvetően szerintem ez borítékolható. Én alapvetően én azt gondolom, hogy az, hogy én ezekben a helyzetekben mit csinálok, vagy mi történik az életemben, az a hétköznapoknak a kérdése. Tehát, hogy én hogy élem a hétköznapjaimat. Tehát, hogy,
hogyha nekem van alapvetően az Isten egy kapcsolatom, és komolyan veszem a papi hívatás, vagy azt, amit jelent, és nem csak egy szolgálat, vagy egy feladat, hanem az Istennel egy belső kapcsolat, ami napról napra tud épülni, akkor pont a nehéz helyzetekben, a válságokban, a küzdelmekben ez a belső kapcsolat fogja az embert megtartani. Mm-hmm. Tehát, hogy a válságokat nem tudjuk az életünkbe kisporolni, meg a nehéz részeket, meg a mély küzdelmeket. Viszont nem mindegy, hogy milyen helyzetben találnak ezek minket. Egy házasságnál is, tehát nem a válságnál, vagy az elválásnál van a probléma általában, hanem az megelőző sok évben, ahol kialakul a válságnak, vagy a szétválásnak az előzményei. És a papságban is szerintem a hétköznapokat kell jól élni, és hogyha a hétköznapokat jól éljük, akkor bízhatunk abba, hogy az Isten kegyelméből meg tudunk maradni a nehéz helyzetekben, és ezen dolgozok, vagy próbálok minden nap, hogy azt, amit én vállaltam, vagy amit a papság jelent, az megélném ilyen. Egy nagyon személyes kérdést szeretnék feltenni, hogy nincs benned egy olyan félelem, vagy akár egy bármilyen rossz érzés azzal kapcsolatban, hogy nem lesznek utódaid, nem lesz feleséged, akire tudnál számítani, hogy ezzel kapcsolatban nincs egy ilyen akármilyen minimális kis félelem, hogy ez később előjöhet? Dehogy is nem. Tehát, hogy ez tehát a cölibátusnak, meg az, hogy az ember vállalja a papságot, az annak része az, hogy nagyon sok mindenről lemondunk. És hogy ennek megvan a reális emberi gyásza, vagy emberi lemondásnak a belső fájdalma. Tehát, hogy a cölibátus, vagy a papság az nem csak egy ilyen, nem tudom, ilyen boldogságcsomag, amit az ember nem tudom, ilyen ideálisan elképzel, hanem igenis annak megvannak a konkrét lemondásai, ami nagyon sokszor hiányzik. Az Istennel való kapcsolat az nem ugyanaz, mint egy feleséggel vagy egy lányjal való kapcsolat. Ez nem ugyanaz. És az Istennek a szeretete az nem tudja pótolni azt a szerelemérzést, amit egy házasságban meg tud adni. Tehát, hogy ez nagyon nem is szeretem, amikor az Istennel való kapcsolatot így a szerelemnek az analógiájára próbálják ráhúzni, vagy a papságban, mert szerintem ez nem jó. Tehát ez nem ugyanaz. Hanem az, hogy az Isten betölti ennek ellenére az életemet, vagy ezt inkább úgy fogalmazom, hogy úgy tölti be az életemet, hogy közben ezek az emberi hiányok meg lesznek. És hogy ehhez kell a hit, hogy el tudom-e hinni, hogy az, amire az Isten meghívott, az be tudja tölteni úgy az életemet, hogy közben az emberi hiányokkal folyamatosan küzdünk. És ebben van a papságnak egy belső harca, hogy minden nap meg kell élni a hiányokat, amiket vállaltunk, úgy, hogy az Isten közben betölti az életünket. És hogyha ezt tudjuk vállalni, és tisztában tudunk ezzel lenni, hogy ez mindig így lesz, és nem lesz egy olyan pillanat, amikor az embernek elmúlnak ezek a belső vágyai, hanem egyszerűen ezt tudom az Istennek átadni, hogy vannak hiányok, amik a magányosságban ott lesznek, akkor valahogy ez a kettő mégis be tudja tölteni az embert. Mit szólt a családod ehhez a döntéshez? Alapvetően tehát összességében pozitívan értékelték. Volt azért féltés feléjük, ugye nem ment más a közvetlen családból erre a hivatásra, és hogy volt persze félelem, hogy lesz, boldog leszek-e, jó lesz-e, stb. De én nem mondtam ezt senkinek egészen az érettségig. És azért nem akartam ezt mondani, vagy hát a döntésig, mert nem akartam, hogy befolyásoljanak. Tehát, hogy én ezt magamban, lelkivezetőkkel átbeszéltem, de hogy én ezt nem kommunikáltam barátoknak se, egyik testvéremmel beszéltem meg talán egy kicsit jobban, de hogy másoknak nem nagyon. És azért, mert éreztem, hogy ezen nekem kell átmenni, nekem kell végig zongorázni, és nekem kell egy döntés hozni. És én már a kész döntésemmel álltam a család elé, és úgy mondtam el nekik, hogy ide megyek. Tehát, hogy nem kérdeztem el őket, hogy ez tetszik-e nekik, hanem ezt mondtam, és akkor utána tudtunk róla beszélni, de alapvetően azért hálás vagyok, hogy alapvetően pozitívan fogadták. Uh-huh. Fiatal papként, mi a személyes, szubjektív véleményed arról, hogy a cölibátusra szükség van, vagy pedig inkább elengednéd? Én azt gondolom, hogy Ferenc pápa is folyamatosan arról beszél, hogy a cölibátus egy ajándék az egyháznak. Én azt gondolom, hogy a cölibátusnak megvan a mindennapi nehézsége, nem szabad elkendőzni az, hogy ami benne küzdelem és nehéz, és nem szabad, nem tudom, egy ilyen vallásos sziruppal leönteni, hogy ez valami spirituális, nem tudom, könnyűség. Tehát ez igenis megvannak a maga nehézségei. Viszont vannak olyan gyümölcsei,
és igazán tényleg kézzelfogható eredményei, vagy pozitív hozamai, amiket viszont csak a pap lát. Egy lelkivezetésben, egy gyónásban, egy személyes kísérésben, amikor a te belső küzdelmeid miatt tudsz esetleg a másik ember életére ráhangolódni, vagy megérteni. Tehát ezek olyan belső dolgok, amik ezért így mondják, hogy egy papot igazán csak egy pap tud megérteni. Uh-huh. Mert mi éljük meg azt, hogy a cölibátusban megért küzdelmeink azok a papi szolgálatban hol mutatkoznak meg. És ezt kívülről az emberek nem látják. És én azt gondolom, hogyha egy pap meri felvállalni minden nap a cölibátusnak a küzdelmét, a magánynak a belső küzdelmeit, és a papi szolgálatban meg tudja tapasztalni ennek a konkrét hozamait, akkor azt gondolom, hogy rá tud csodálkozni a cölibátusnak a szépségére. És meg tudja látni, hogy erre igenis szükség van. Hány évet töltöttél a szemináriumban? Szeminárium az 6 év volt. És úgy érzed, hogy felkészítettek ez alatt a 6 év alatt? Hát én mindig is kritikus voltam a szemináriumi rendszerrel kapcsolatban. Sajnos egy mélyebb átgondolásra mindenképp szükség lenne, hogy a papnevelésről hogyan gondolkodjunk. Ugye külföldön nagyon sok megújult gondolkodás van már ezzel kapcsolatban. Azt gondolom, hogy annyi előnye mindenképpen volt, hogy rákényszerítette az embert a szemináriumnak a zártsága, az ott eltöltött idő, a más emberekkel való, ugye hasonló helyzetben lévő társakkal való kapcsolat, hogy ráébresztette az embert arra, hogy nem vagyunk egyedül ebben a kérdésben, illetve az, hogy az Istennel való kapcsolat a legfontosabb ebben az egészben. Tehát, hogy itt nem csak egy közösségnek a tagja leszek, vagy nem az egyháznak egy szolgája, vagy az egyháznak egy beosztottja, hanem alapvetően az Isten kapcsolat a lényeg. És hogy ez a szeminárium felszabadít arra, hogy ezt az Isten kapcsolatot viszont egy kicsit elkezd kimunkálni magadba, meg az önismeret felé elindulj, tehát hogy az önmagad megismerése felé. Az, hogy a szemináriumi rendszer pont jó-e így, vagy nem jó, ezen sokat lehet vitatkozni, de nagyon sok mindenben szerintem megújulásra szorul, meg újabb fajta szemléletmóddal, akár mentálhigiénés, vagy pszichológiai, lelki, pásztori szempontokkal én nagyon gazdagítanám, de alapvetően mégiscsak alkalmas arra, hogy valaki ezen az úton elinduljon, és a papságban aztán mélyítse a 6 év alatt nem inoktál meg? Érdekes, hogy a hivatásomban megingás a szeminárium alatt nem volt. Uh-huh. Mármint olyan értelemben, hogy nem éltem meg egy ilyen nagy kérdőjelet azzal kapcsolatban, hogy én jó irányba haladok-e, mert valahogy ezt úgy éreztem, hogy be volt egy ilyen belső bizonyosság, vagy a helyemen éreztem magam. Ami kihívás jelentett, az mindig az volt, hogy találkozni az egyháznak az emberi arcával. Ezt úgy szokták mondani, hogy a sekrestésnek kell, hogy a legnagyobb hittel rendelkezzen, mert ő látja a papot a mise után is. Ez azt jelenti, hogy minél közelebb vagyunk az egyházhoz, annál jobban látjuk az emberi oldalát. És ez egyrésztről jó is, mert az embernek az ideális elképzelése ez a valósághoz, a realitáshoz elkezd jobban közelíteni. Másrészt meg nagyon sok kihívást jelent, hogy az egyház emberi oldalát látva az ember el ne veszítse az egyház szent oldalába való hitet. És hogy valahogy nekem ez jelentett mindig kihívást, hogy az emberi gyarlóságok vagy hibák mellett mindig ragaszkodni ahhoz, hogy alapvetően ez a Szentléleknek a műve, ez az egész egyház, és inkább ennek a kihívásai jelentettek nekem belső küzdelmet. És olyan esetleg volt, hogy mondjuk egy szerelem akár kibillentett volna ebből az útból minimálisan? Gimnázium alatt ott többször is volt, amikor én gondolkoztam ezen az egészen, tehát hogy akkor a szerelemnek az érzése az nagyon sokszor előjött kisebb-nagyobb formában. A szeminárium időszaka alatt ilyen nagyon nagy szerelmi dolog nem volt, inkább az, hogy az ember, ugye az, hogy elmegyünk papnak, az nem azt jelenti, hogy vakká válunk, és hogy nem működnek azok az alapvető funkciók az emberbe, ami teljesen normálisan benne vannak. Tehát az, hogy az ember rá tud csodálkozni arra, hogy vannak szép lányok, és hogy a családapaság vagy a házasság önmagában az is egy nagyon szép hivatás, ez mindig ott volt. De hogy egy ilyen nagyon nagy szerelem krízis a kis papság alatt nem volt. Itt van egy kép a kivetítőn.
Mit éreztél ebben a pillanatban, ha vissza tudsz rá emlékezni, és hogy hol készült ez a kép? Ez az Eucharisztikus Kongresszusnak a keretében készült, ennek a záró szentmisén, amit ugye Ferenc pápa celebrált. Ez ugye 2021. szeptember 12-én volt, ami mellesleg éppen a születésnapomra esett, tehát ez önmagában ez is így egy nagy születésnapi ajándék volt. Hát alapvetően ez ugye a Hősök terén vagyunk, és a Hősök terén volt ugye felállítva egy nagy oltár, és mögötte a sekrestyében történt ez a találkozás, és hát ez egy pillanat volt, tehát ameddig a pápa bement ugye a sekrestyébe, előtte ott az asszisztencia tagjaihoz, mindenkihez, nem csak hozzám, hanem mindenkihez oda ment kezet fogni, és hát én ugye előtte ugye nagyon sokat olvastam meg hát a dolgozatot is elkezdtem akkor már írni belőle, tehát nekem ez személyesen nagyon sokat jelentett, tehát egy készfogás, és valahogy így az fogalmazódott meg bennem, ahogy így a szemébe néztem, meg sugárzott, hogy egyszerűen egy hiteles ember. Tehát, hogy nem semmi extra nincs benne, hanem egy letisztult, hiteles ember, akin keresztül az Istennek a jelenléte valahogy kézzelfogható. És nekem ez azóta így, ha visszagondolok, akkor ezek az érzések jönnek föl, és mindig is ezt éreztem benne, hogy egy hiteles ember. Fiatal papként mennyire vagy leterhelt? Tehát én nagyon a két végletet hallom, tehát aki mondjuk kevésbé hívő, meg kevésbé lát bele, általában azt szoktam mondani, hogy egy papnak mi dolga van, megtart két misét vasárnap, és ennyi. Másik oldalról meg azt lehet hallani, hogy a papok nagyon túl vannak terhelve. Te mit tapasztalsz ilyen téren? Hát alapvetően annyi a munka, amennyit vállalunk, tehát hogy lehet azért a papságot úgy is élni, hogy az ember a minimumra törekszik, és csak a kötelezőt csinálja, és akkor valóban nem annyira a leterhelés, vagy nem annyira sok a leterheltség. Viszont, hogyha az ember megtalálja a szolgálatnak a különböző helyeit, vagy a plébánián kívüli dolgokat is, amikbe azért részt lehet venni, vagy én ugye cserkészetben mozgok, meg kicsit a regnumban is, tehát hogyha ezeken a területeken az ember megjelenít, akkor viszont végtelen a szolgálatoknak a helye. Én is, nem tudom, legalább 15 táborban voltam nyáron, lelki napokon, miséken, tehát hogy nagyon-nagyon sok ilyen helyen megfordulok, és én azt gondolom, hogy leterhetté válik az embernek az élete, de és erre vigyázni is kell nyilván a kiégésnek a kapcsán, hogy az ember ne pörögjön túl, vagy a pihenésre, megállásra is tudjon időt fordítani, meg az imára, de hogy viszont a szolgálat, az viszont kell. Tehát, hogy egy papnak kell, hogy folyamatos szolgálatban legyen, és hogy az emberek számára szétossza önmagát, és hogy ez meg kell, hogy valósuljon. Az idősekkel hogyan találod meg a hangot? Hát alapvetően ugye a szolgálatunknak egy jelentős része azért az idősekkel van. Ugye a hétköznapi templomba járók, az általában idősebb korosztály, nyugdíjas klub is van nálunk a plébánián, azt én indítottam el, ahol havonta 30-40 nyugdíjas jön el, és találkozunk. Ugye kell járni idősekhez, kórházba, vagy az első péntekeseket meglátogatni hónapról hónapra, tehát nagyon sokat találkozunk az idős generációval, és én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon hálásak az embernek, az idős generációnak a tagjai, amikor meglátogatjuk őket, amikor egy kedves szót szólunk, és én nagyon sokat tanulok egy-egy embernek az életpéldájából, és én nagyon-nagyon hálás vagyok azokért az idősekért, akik elfogadják, hogy fiatalon szolgálom őket, és én is tudok az ő életükből tanulni. Ugye az Értékes címmel szervezel programokat, vagy szerveztek programokat. Itt mikre kell gondolni, milyen programokra? Ez alapvetően egy hitéleti, kulturális est, ugye ott Pesterzsébeten, a plébánián, és kicsit a kávézóhoz hasonló módon itt is meghívunk különböző, az élet különböző területeiről embereket, és kérjük, hogy tegyenek tanúságot, vagy a szakmájukról beszéljenek, és próbálunk ilyen aktuális témákat behozni, minél aktuálisabb témákban, és valahogy ennek is egy teret adni, hogy az emberek eljöjjenek és halljanak társadalmi és ítéleti kérdésekben beszélgetéseket, és egy kicsit gondolkozzanak a hitükről, ez nagyon fontos. És emellett még szervezitek a cserkészeknek a lelkiségi képzését. Ez a lelkiségi képzés a cserkészetben is egy hiánypótló dolog. A cserkészet az egy nagyon jó dolognak tartom, én magam is sokáig benne voltam, meg őrsvezető is voltam, de hogy sajnos azért világszinten is tapasztalható, hogy a
ítéleti része, az kezd egy picit kilógozódni. Itt Magyarországon is, meg sajnos az egész világon. És éppen ezért létrehoztunk ugye a Bársony Árpád atyával együtt egy lelkiségi, cserkész lelkiségi képzést, ami kifejezetten cserkészvezetők számára a katolikus lelkiséget szeretné megerősíteni. Havi egyszer tartjuk ezeknek az alkalmait egy egész tanéven keresztül. Most éppen a Pázmány Egyetem ad ennek otthont, illetve minden alkalom végén egy szentségimádást is szervezünk. Most a belvárosi templomban lesznek havonta ilyen ifjúsági szentségimádások, a Regnum Iacalom úgy együtt egyesítettük az erőinket, és alapvetően ez is egy olyan képzés, ahol szeretnénk a konkrét hitéletben előre segíteni ezeket a fiatalokat, hogy ők aztán a saját életükön keresztül ezt tovább vigyék a cserkész csapatba, és megerősítsék a cserkészeket. Milyen érzés, amikor átváltott az ostya a kezedben? Hát ez is teljesen vegyes, tehát valamikor az ember nagyon mélyen meg tudja élni, valamikor meg az ember nem érez semmit. Tehát, tehát misézni egy papnak az életében a Szent Mise, az egy mindennapi dolog. És a legnagyobb csúcspontja a papságunknak, de mivel mindennapi dolog, ezért egyik legnagyobb, legnehezebb része is tud lenni, olyan értelemben, hogy minden egyes pillanatban lelkileg bármilyen temetésről, esküvőről beesik az ember éppen az esti misére, vagy a reggeli misére, hogy minden egyes misén ott lenni, és minden egyes misén teljesen átélni, ez egy papnak egy nagy kihívás. De mégis maga az átváltoztatás az mindig objektív, meg Krisztus maga mondja a szavakat ugye a pap személyén keresztül, in persona Christi, és ebben a nagy dologban részesülni, ez egy hatalmas nagy kegyelem, amihez nekem is fel kell nőni. És az ember próbálja ezt megérteni újra és újra. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk, és meséltél a gondolataidról, az érzéseidről és magadról. Nektek pedig köszönjük szépen, hogy meghallgattatok minket, ha tetszett, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornáinkra. Sziasztok!